Köszöntöm Önöket, ez a Color TV híradója július 4-én csütörtökön. Jó estét kívánok! Híradónk elején nézzük a legfontosabbakat röviden. Tanulást ösztönző támogatás, honorálja az önkormányzat a jó tanulmányi eredményt. Elismerték elhivatottságukat, egészségügyi dolgozókat díjaztak. A kerítésfestéstől az adminisztrációs teendőkig, diákmunka Kazincz Barcikán. Továbbra is elkötelezett a fiatalok iskolai teljesítményének és tanulmányi előmenetelének növelésében a kazincbarcikai önkormányzat. A fél évi után idén másodszor nyáron újra kaphatnak tanulást ösztönző támogatást a jó bizonyítványukért a kazincbarcikai diákok. Ez a saját példányom, és ezzel kellene menni a pénztárba, építőkutya 15. Több tízezer forintot igényelhetnek az önkormányzattól azok a kazincbarcikai szülők, akiknek gyermeke 20 éven aluli, nappali tagozatos általános iskolás vagy középfokú oktatásban résztvevő diák. Tanulmányi átlaga jó, vagyis 3,8 tized felett van, és a családban az egyfőre jutó havi jövedelem nem haladja meg az 500 ezer forintot. A tanulást ösztönző támogatás iránti kérelmet ügyfélkapun, postai úton vagy személyesen a szociális osztályon a főtér 36 szám alatt is benyújthatják a szülők. Ehhez a kérelmezőknek a júniusi jövedelmükről szóló igazolásukat, legalább egy éve fennálló kazincbarcikai lakcímkártyát, illetve gyermekük érvényes diák igazolványát és bizonyítványának másolatát kell mellékelniük. Elterjedt egy kósza hírek, hogy csak eredetibe fogadjuk el, bizonyítványmásolatot is elfogadunk. Elfogadjuk a bizonyítványt, ugyanakkor a krétából, lehet a krétából letöltött dokumentum, ami hitelesen igazolja, hogy a gyermek vagy a fiatalkorú elvégezte az évet, befejezte az éves tanulmányait. A diákok teljesítményük alapján jogosultak erre a támogatásra, vagyis a bizonyítvány eredménye határozza meg, mennyi támogatást kapnak a tanulók. 3,8-tól 4,2-ig 10 ezer forintra jogosultak a gyerekek. 4,3-tól 4,6-ig 15 ezer forintra. 4,6-tól 4,9-ig 20 ezer forintra, valamint a szín 5-ös eredmény 25 ezer forintot jelent a gyerekek számára. Ami nagyon fontos, a jól teljesített szöveges értékelés, az 15 ezer forintot jelent, a kiválóan teljesített szöveges elismerés, az 20 ezer forintot jelent a gyerekek számára. A jeles érettségi 50 ezer forintot jelent, ha valaki minden tantárgyból kiváló. A program célja, hogy ne csak a tudás iránti vágyat ösztönözze, hanem a tanulás örömét is erősítse a fiatalokban, árulta el Szitka Péter polgármester. Most július 31-ig lehet beadni ennek a fél évnek a zárásával az eredményeknek a tekintetében, hogy mi az, amiben részesülhet az adott diák, ami azt gondolom, hogy azért nyára nagyon-nagyon jól fog jönni a fiataloknak vagy a családoknak. Úgyhogy ez remélem, hogy arra sarkal mindenkit az elkövetkezendő fél években is, tanévekben is, hogy ugye nem csak a tudás iránti vágy, meg annak a megszerzése, hanem ez egy kicsit ez a tanulás ösztönző támogatás is tudja a fiatalokat abban segíteni, hogy kicsit jobban bújják a könyvet. A tanulást ösztönző támogatás nagyon népszerű a városban, hiszen több mint 1000 diák vette igénybe az előző fél évben ezt a lehetőséget, így az önkormányzat továbbra is elkötelezett abban, hogy a fiatalok számára minél jobb feltételeket teremtsen az oktatás terén. Minden évben Semmelweis Ignác születésnapján ünnepeljük a Magyar Egészségügy Napját. Ebből az alkalomból az önkormányzat és a kazincbarcikai kórház idén is hagyományosan Semmelweis napot rendezett Kazincbarcikán. A Mezei István Művészeti Központban vehették át a kórház kiemelkedő munkát végző dolgozói az elismeréseket a város és az intézmény vezetőitől. Egészségügyi dolgozók, orvosok, szakápolók, főnővérek, a műszaki és az adminisztrációs terület kiemelkedő munkát végző dolgozói részesültek elismerésben az ünnepségen. Több kollektívát is kitüntettek,
Köztük a kórház kardiológiai szakrendelésének és a gyógyszertár dolgozóinak is megköszönték áldozatos munkáját. 47 éve dolgozom a Kazincbarcikai Kórházba, ez egy nagyon szép hivatás, és életem legjobb döntése volt, hogy egészségügybe mentem. A térség országgyűlési képviselője Demeter Zoltán köszöntőjében az egészségügyben dolgozók elhivatottságát emelte ki. Az önök munkája révén érezzük magunkat biztonságban, és az emberségük, türelmük és odaadásuk példaértékű mindannyiunk számára. Köszönjük önöknek mindazt, amit értünk tesznek, köszönjük a fáradhatatlan munkájukat, az áldozatokat, amelyeket hoznak, és az elkötelezettséget, amelyet nap mint nap tanúsítanak. Semmelweis Ignácról, az anyák megmentőjéről és világra szóló emberi életeket megmentő felfedezéséről is szó esett. Emlékezzünk meg a klinikai epidemiológia, a surveillance és tulajdonképpen a nozokomiális surveillance hazai úttörőjéről, aki több mint 20 évvel a baktériumok létének igazolása előtt logikai rendszerező adatgyűjtéssel megállapította a gyermekágyi láz forrását, meghatározta a terjedés módját, sőt, még a hatékony védekezés eszközét is a kezünkbe adta. Munkássága legyen példa mindannyiunknak a kitartásra, a pontos és precíz munkavégzésre. A város alpolgármestere Klimon István az egészségügyi dolgozók kihívásairól is beszélt. Ha valahol önuralomra van szükség, az önök hivatása. Hiszen sokszor úgy találkoznak embertársainkkal, hogy ők sokkal jobban tudják, hogy mi a bajuk, mint önök, vagy éppenséggel azok, akikhez segítségért fordul. Hogy akkor, amikor a Google mindenkinek a barátja és a legkisebb fájdalmat beüti, és kiadja azt, hogy neki mi lehet a problémája, és még nem beszélünk mesterséges intelligenciáról, és bemennek így segítséget kérni önökhöz, akár a kórházba, az egészségügyi alapellátásba, akkor ott azt mondhatná az ember, hogy letesszük a fegyvert, és hogy gyógyítsa meg magát mindenki úgy, ahogyan akarja. Bizony nagyon sokszor önuralomra van szükségük. Az önkormányzat 2009-ben alapította a Kazincbarcika város egészségügyéért kitüntető díjat. Idén a sebészeti osztály főnővére vehette át Szitka Péter polgármestertől és Klimon István alpolgármestertől az elismerést. Július 1-én voltam most 30 éves dolgozó, és ezt a 30 évemet ezt itt a Kazincbarcikai Kórházban és a sebészeti osztályon dolgoztam le. És én úgy gondolom, hogy ezt a díjat, amiért én megkaptam a vezetőimtől, mindenkitől, a munkám értékeléseként kaptam, ami számomra egy nagyon-nagyon elismerés így 30 év után. A díjak átadása után egy rövid meglepetés koncerttel, Vastag Csaba fellépésével is megköszönte a város az egészségügyi dolgozók munkáját. Újabb IBC tartályokhoz juthattak pályázat útján kazincbarcikai lakosok. A lehetőség a LIFE projekt keretében a klíma alap részeként valósulhatott meg. Kazincbarcika város önkormányzata és a Borsodkem ZRT negyedik alkalommal hirdetett pályázatot esővízgyűjtő tartályok kiosztására, amelynek sikerét az ötszörös túljelentkezés jól mutatja. Ezúttal összesen 30 darab IBC tartályt lehetett igényelniük azoknak a helyi lakosoknak, akik az előírt vállalásokat teljesítik és a feltételeknek megfeleltek. A program ismét sikerrel zárult, és a LIFE projekt keretében június 24-ére hirdették meg a tartályok kiosztását. Az ingyenesen megkapott eszközök alkalmasak az esővíz gyűjtésére, valamint annak felhasználására otthoni körülmények között. Az önkormányzat és a vegyipari vállalat pályázatának célja az volt, hogy a lakosság is tegyen lépéseket a víztakarékosság érdekében, hozzájárulva az éghajlatváltozás hatásainak egyéni szinten történő csökkentéséhez. A saját kertünkben locsolunk, vagy kertészkedünk, és ott a locsolás, hogy van esővíz bőven, de ugye tárolni eddig nem tudtuk hosszabb távon. Kazincbarcika újra beadta jelentkezését a Virágos Magyarország 2024 versenyébe. A területi zsűri képviselői június végén keresték fel településünket. A két kertészmérnök végzettségű regionális zsűritag a város vezetőivel és főkertészével is találkozott, majd együtt látogatták végig Color City színes ágyásait és parkjait. A verseny eredmény hirdetésére még néhány hónapot várni kell,
A végső döntést ugyanis a program elindítója, a Magyar Turisztikai Ügynökség fogja meghozni ősszel. Színek és kompozíciók, Color City virágágyásai és közterei izgalmas, színes és nem mindennapi látnivalót kínálnak. Adottsága jó különböző rettetesok, zöldfelete, parki van, stb. Lehet varázsolni. És a varázsásnak az a tárgya most egyébként, hogy nem egy nyári növényekkel próbáljuk a dolgot intézni, hanem évelőkkel. Magasabbak, szebbek, keverhetőbbek is, kevesebb a gondozási igényük. Ez a, hogy is van, jövőnek az útja. A város parkjaiban is odafigyelnek az egyensúlyra, legyen szó színekről, zöld felületről vagy fásításról. Tudjuk jól, hogy a várossal egyidősek azok a nagy fák, amik itt találhatók a városban, de legtöbbjük közülük már vágás érett, ezért évekkel ezelőtt elindítottuk azt a fásítási programot, aminek köszönhetően cseréljük a faállományt. Nem olyan kis csenevész fákat igyekszünk ültetni a városban, amelyek adott esetben két év után el is pusztulhatnak, hanem sokkal inkább törekszünk arra, hogy nagyobb törzsát mérjük fák, amik biztosan be tudnak fogadni, sokkal hamarabb tudnak majd árnyékot biztosítani az itt élőknek, így pedig adott esetben a klíma elviseléséhez, a melegebb napok elviseléséhez hozzá tudnak járulni. A Virágos Magyarország körzeti zsűriének két tagja is Kazincbarcikán járt, ahol a főkertésszel közösen látogatták végig Color City parkjait és virágligeteit. Én Dunántúlról származom, és két éve élek Miskolcon, és hát igazából nem voltam még Kazincbarcikán soha, de nagyon megfogó az, amit itt látunk. Egy nagyon átgondolt zöldfelületkezelés zajlik a városba, úgy tapasztaljuk. Nagyon szépek a színek, nagyon igényesen van kialakítva minden zöld terület. A zsűritagok fényképekkel alátámasztott pontozással értékelik a látottakat. Nem csak a növények szépsége és gondozása, hanem a fenntarthatóság is szerepel szempontjaik között. Többször jártam már a városba, mint civil ember, ezért nagyon örültem, hogy eljöhetek ide zsűrizni, és többet láthatok a városból, a különleges helyekből. Mindig is nagyon tetszett a virágosítás, ez most is így van. Nagyon sokféle növényt használnak itt fel, évelőket is, egynyáriakat is. Nagyon tetszik az egész belváros, és a körforgalmak is nagyon szépen karbantartottak, büszkék lehetnek magukra a fenntartók. A Virágos Magyarország verseny szervezőbizottsága és a Magyar Turisztikai Ügynökség idén 31. alkalommal hirdette meg környezetszépítő pályázatát. Másodszor hirdetnek majd győztest az évzöld innovációja kategóriában, amellyel a települések fenntarthatósági törekvéseire szeretnék felhívni a figyelmet. Idén nyáron sem maradnak munkanélkül a diákok Kazincbarcikán. A 16 és 25 év közötti nappali tagozatos fiatalok a polgármesteri hivatalban, valamint az önkormányzat intézményeiben és cégeiben dolgozhatnak egy-egy hónapot, ahol napi 4 órában foglalkoztatják őket. Igyekezzetek azzal foglalkozni, megismerkedni, ahova kerültök. Nyilván nem lesz jó reggel felkelni, meg nyilván nem biztos, hogy mindig az lesz, hogy hú, de jó, amit csinálunk, de higgyétek el, utána a végén azért csak jó lesz az apanázs. A polgármester biztató szavai, egy rövid eligazítás, majd a közös kép elkészülte után elindult a nyári diákmunka Kazincbarcikán, amelynek keretében 120 fiatal dolgozik 2 hónapon keresztül. A diákok számos területen segítenek. Kovács Bianka 20 éves, a Miskolci Egyetemen jogásznak tanul. Nyáron a kazincbarcikai polgármesteri hivatalban segít. Úgy véli, hogy ez a munka jó lehetőség arra, hogy betekintést nyerjen a hivatal mindennapi működésébe, és felkészüljön a jövőbeli karrierjére. Lehet a jövőben ebbe az irányba szeretnék majd elhelyezkedni is, úgyhogy ez egy jó löket, hogy megtapasztam, hogy milyen esetleg, meg hogy milyen a munkakör is. A szociális szolgáltatónál az idősekkel kapcsolatos feladatok, étel kihordása és kerítésfestés is része a munkának. A Barcika Parkban az utcabútorok rendbetétele és a szökőkutak takarítása is a fiatalok feladata. Az óvodákban pedig gyermekfelügyelet és programokon való részvétel várható. Konkrét feladatom a dajkák és az óvónők segítése, igazándiból homokozó felásózás, meg a gyerekekkel is való foglalkozás. A munkaidő rugalmas, a legtöbb helyen délelőtt dolgoznak a fiatalok, de a Barcika Art és a Barcika Park által foglalkoztatottak munkaidőkeretben dolgoznak, így akár délután is lehetőségük van munkavégzésre.
A napi munkaidő általában 4 óra, és a szabadságokat is figyelembe veszik. A bruttó 133.400 forintos fizetés jó lehetőség a diákoknak, ami nettó 108.721 forintnak felel meg. Bóta Edit önkormányzati HR tanácsadó elmondta, a járási hivatal foglalkoztatási osztálya csak az önkormányzati diákmunkaprogram egy részét támogatja. A munkaidő fennmaradó 5 napját Kazincbarcika önkormányzata finanszírozza. A szakember beszélt arról is, hogy a korábbi tapasztalatok alapján az önkormányzat, illetve a cégei intézményei által kínált nyári munkavégzés egyre népszerűbb, és a diákok számára is értékes tapasztalatokat nyújt. A visszajelzések alapján úgy tűnik, hogy a diákok jól érzik magukat ezeken a munkahelyeken. Mindig megkérdezzük a diákokat, hogy egy kérdőívben, hogy érezték magukat, és azért vannak őszinték, és vannak azért benne kritikai észrevételek is, amelyek nekünk egyébként nagyon hasznosak, mert a tapasztalatokat beépítjük a következő év munka tervezésébe. Úgyhogy például ilyen tapasztalatok alapján jött az, hogy sokkal alaposabban meg kell kérdeznünk a diákokat, hogy igazából ők mit is szeretnének. Mert hát úgy jó ez a dolog, ha ő is jól érzi magát végig. Itt például látható, hogy a immateriális savakat vételeztünk be. Ez például Kazincbarcika látványtérképének elkészítéséhez kellett. A polgármester szerint az önkormányzati diákmunka nem csak a pénzkeresetről szól, hanem értékes tapasztalatokat és betekintést nyújt a fiataloknak a munkavilágába. 16 éves életkortól lehet jelentkezni, lehetett jelentkezni. Én azt gondolom, hogy az a kor, amikor már a fiatalt elkezdi az érdekelni, hogy az a világ, ami őt körbeveszi, az hogyan működik, és nem csak nyomogatja a telefon, nem csak egyébként olyan dolgokkal foglalkozik, ami adott esetben haszontalan, hanem egy kicsit olyannal is, ami egyébként meghatározza későbbiekben adott esetben az ő életét is, és elkezd egy picit a munkavilágával ismerkedni. Látja azt, hogy a felnőtt világban ez a munka, amit az önkormányzatnál, cégeknél, intézményeknél folyik, ez gyakorlatban mit jelent. Szitka Péter hozzátette, a program sikeressége azt mutatja, hogy a jövő generációja készen áll a kihívásokra és a fejlődésre. Összesen 4 napközis tábor várja a gyerekeket az idei nyáron Kazincbarcikán. Mindegyik fő helyszíne a Mezei István Művészeti Központ. Az elmúlt héten már lezajlotta az első kézműves tábor, de várja még a gyerekeket a jövő héten induló szabadidős tábor, valamint az azt követő élménytábor és a nyárvégi második kézműves tábor. Fogok majd osztani ecsetet nektek, és az lenne majd a feladatok, hogy amit látok a tálkát, beletesszük az ecsetet a vízbe, belemártsuk egy kicsit. Kinek fogjuk használni a ragasztót. Az elmúlt héten zajlott kézműves táborban 46 gyermek próbálgatta szárnyait. A cél a programok során az újrahasznosítás volt. A tűbe fűzőt ide ebbe a lukba egy kicsit a hegyét bekeresed, át kell tolnod, át is ugrik. Látod, most lett egy nagyobb luka, és abba kell belefúzni a célnál, és utána, ha megvan a célnál, visszahúzom, jó? A kis műhelyekben, forgásos rendszerben mindenki készített jutaszallaggal és csipkével díszített virágtartót, dekopás technikával élményszatyrot, szolitárjátékot, nyári ajtókopogtatót és saját névvel ellátott névtáblát is. Ha jól emlékszem, 5. alkalommal vagyok itt, és nagyon szeretek ide járni. Ajsa már visszatérő diák a programra. Ő is szeret kézműveskedni, de az itt köttetett barátságok miatt is szívesen részt vesz a táborban. Bár a kézműves foglalkozásokat általában a lányok preferálják, ám Kazincbarcikán a programokat úgy alakították a szervezők, hogy abban a fiúk is találjanak maguknak való elfoglaltságot. Van 2 oszlopos férfi kézművesünk is, akik élen járnak abba, hogy fúrni, faragni, csiszolni lehessen, ami a fiúknak azért ez egy vonzó tevékenység. A kolortáborok sora folytatódik Kazincbarcikán. Jövő héten szabadidős táborral folytatódnak a nyári programok, majd július végén még vár a jelentkezőkre egy élménytábor, augusztus végén pedig egy újabb kézműves tábor. A tehetségek felkutatása és érdeklődési területeiknek megfelelő fejlesztése volt a célja az Univerzális Univerzum című pályázatnak, amelynek zárórendezvényét a kazincbarcikai Pollák Mihály Általános Iskola Dózsa György tagiskolájában tartották.
A diákok úgy kerültek be a programba, hogy a Nemzeti Tehetségközpont tesztjei alapján négyféle tehetségterületen 90% feletti eredményt értek el. Két iskolából összesen 17 diák vett részt a programban, akiket tanáraik elismerésben részesítettek. A tehetséggondozó program zárásaként emellett alkotásaikból, projektmunkáikból tárlat nyílt az iskola aulájában. A pályázat során az intézmény informatikai eszközöket és napelemes robotokat is nyert. Mi a csodás univerzum szépségével ismertettük meg a gyerekeket, megpróbáltuk felkelteni a kíváncsiságukat, a motivációjukat, nagyon sok tapasztalat szerzésben vettek részt, élményeket szereztek, mert ugye az univerzális univerzum keretében a nagy ötösről volt végig szó, ugye a föld, a víz, a levegő, a tűz és az ötödik, a quinta essentia, az éter, és e körül a természettudományok szempontjából informatika és matematika tudományterületeket ötvöztük a foglalkozások során. Hagyományteremtés, valamint az úszás és a vízisportok népszerűsítése. Ezzel a céllal rendezték meg a Csobbany Kazincbarcika elnevezésű programot a Városi Fedett uszodában június 17-én. A Delfin Vízi Sportklub szervezésében több úszáshoz kapcsolódó mozgásformát mutattak be a résztvevőknek játékos formában. A rendezvény jótékony célt is szolgált, hiszen az idősek támogatására gyűjtöttek. Vízi vetélkedő az általános iskolások számára. Kilométergyűjtés csapatban vagy egyénileg. Reggeli frissítő úszás az idősebb korosztálynak, zenés gimnasztika és gyógytorna. Számos vízi program várta a résztvevőket június 17-én a Magyar Úszás Napján a Városi Fedett uszodában. Simon Kovács Boglárka, a Delfin Vízi Sportklub úszó szakosztályának vezetője elmondta, a rendezvényt hagyományteremtő céllal hívták életre. A klub szeretné minél több kazincbarcikaival megszerettetni, megismertetni az úszást, a mozgás örömét. Minden erőnkkel azon vagyunk, hogy már egészen kiskoruktól fogva megszerettessük a gyerekekkel a vizet. Ugye a kötelező iskolai úszásoktatást a tankerülettel, illetve az önkormányzattal kalöltve a mi egyesületünk vállalta magára. Nagyon nagy dicsőség ez számunkra. Egészen az iskolába készül nagy csoportosoktól, a negyedik évfolyamos gyerekekig a teljes városi gyerekeket leoktattuk. Ez ilyen közel 1000-1200 főt jelent. Biros Barnabás, a Delfin Vízi Sportklub vízilabda szakosztályának szakmai irányítója hosszú távú terveket fogalmazott meg, beleértve a női szakág indítását is. A szakember rengeteg edzést, kitartást és szülői támogatást ajánl azoknak, akik szeretnének megtanulni úszni, vagy szeretnének továbbfejlődni ebben a sportágban. Szerintem ez egy nagyon jó pontja, első pontja a fejezetnek, hogy megismerjék a gyerekek a vizet, a vízilabdát, az úszást, magát, sportot, illetve hogy lássák, hogy itt egy jó közeg van. Szitka Péter polgármester szerint a Csobbany Kazincbarcika rendezvény méltó lezárása volt a tanévnek, hiszen az óvodásoktól az általános iskolásokon át a középiskolásokig rengeteg sportprogram gazdagította a város életét. A városvezető hangsúlyozta, az önkormányzat támogatja az utánpótlás sportágakat. A cél, hogy minél több gyerek sportoljon, és legyen a mindennapjaik része a mozgás. A polgármester úgy látja, a vízi komplexum megnyitása új lehetőségeket nyit majd meg a város életében. A vízi komplexum egy olyan maximális igényeket kielégítő, napi igényeket maximálisan kielégítő szuper komplexum lesz, ami azt gondolom, hogy maguknak a sportolóknak, az utánpótlásnak, a delfineseknek egy nagyon jó helyszíne, közönségi úszásnak én azt gondolom, hogy egy kimagaslóan jó helyszíne, és megfelelő alapja lesz annak, hogy a város későbbi gondolkodásában ugye a strand közelségét is adván egy olyan létesítmény lesz, ami ebben az ékszerdobozban, amit Kazincbarcikának hívunk, egy olyan sportpontja lesz, ahol rengeteg sport meg fogja találni a kiinduló pontját. A rendezvény jótékony célt is szolgált. A szervezők a belépőjegyből befolyt összeget a Kazincbarcikai Szociális Szolgáltató Központ idős ellátásának támogatására fordították.
Kazincbarcikán június 23-án rendezték meg a Borsod MTB Series 4. zárófordulóját. A rendező kerékpárklub Kazincbarcika a már jól megszokott csónakázó tó melletti helyszínen várta a versenyzőket határon innen és túl. A versenyt követően nem csak az aktuális futam eredmény hirdetésére került sor, hanem az összetett eredmények értékelésére is. Sár, csúszósabb pálya és rekkenő hőség. Igazi kihívásokat tartogatott a versenyzők számára a Borsod MTB Series kerékpáros versenysorozat utolsó, negyedik állomása. Az elmúlt hetekben tapasztalható csapadékos időjárás kellőképpen feláztatta az erdő talaját, így az eredeti nyomvonal módosításával kezdődött a megye hegyi kerékpárosainak zárófutama Kazincbarcikán. Nekem azért a mászások erősek, a lefele azzal nem volt gond, de nagyon sok olyan tócsa van, ami nem muszáj átmenni, tiszta víz, tiszta sár, minden, úgyhogy ilyen, de jó volt egyébként, így, hogy kivették belőle azt a részt, ami tekeretetlen volt, így sokat javult. A megmérettetésen különböző korosztályok képviseltették magukat, a legkisebb U7-es korosztálytól egészen a Masters kategóriákig. Nem csak Magyarországról, hanem Szlovákiából és Romániából is érkeztek résztvevők. A fizikai erőllét, a gyorsaság és a technika mind olyan készségek, amelyekre szükség van a sikeres hegyi kerékpározáshoz, állítják a versenyzők. Amit az edző mondott, azt megcsináltam, mindig megpróbálom magamból a maximumot kihozni, és aztán versenyeken meg a legjobbat kihozom magamból, és lesz, ami lesz. Befutó az U13-as lányoknál, 114-esek, feledi Eszter a céltalan. Nagyon szeretem azt, hogy lehet ismerkedni. Hát nagyon élvezem, amikor biciklizek, meg hát én inkább jobban szeretek edzeni, mint versenyezni, de meg hogy nálunk az egész család biciklizik, szóval ezért is nagyon szerettem volna biciklizni. A Borsod MTB Series célja már több mint 10 éve ugyanaz. A hegyi kerékpározás és azon belül a cross-country olimpik szakág népszerűsítése, illetve versenyzési lehetőség biztosítása a különböző korcsoportoknak. 4 futamból áll, ugye ez a 4 futam ez úgy tevődik össze, hogy Hangonyban szerveznek az Ózdiak versenyt, Miskolcon szerveznek 2 versenyt, a Hota Egyesület, illetve itt Barcikán a 4. futam. A nap végén nem csak az aktuális futamdíjazottjait értékelték, hanem az összetett eredményeket is kihirdették. Azoknak a bicajosoknak a teljesítményét ismerték el, akik legalább 3 futamon részt vettek a 4-ből. Hacsi Ákos szervező elárulta, a kerékpárklub Kazincbarcika tervei között szerepel egy cyclecross verseny is, de a pontos dátum még nem ismert, illetve egy országos bajnokság megrendezésére is felkérést kaptak. A tanév utolsó tanítási hetében egy játékos ügyességi programban a Szuper Sportoló címért vetélkedtek a Kazinczy Ferenc tagiskolában az év legkiemelkedőbb sportolói. Összesen 16-an 4 korosztályban mérték össze erejüket és ügyességüket Kazincbarcika 70. születésnapjához kapcsolódva. Adnak nekünk ahhoz, hogy nyelhessünk. Összesen 16 kiváló sportoló versengett a Szuper Sportoló címért a tanév utolsó hetében. Nagyon jók ezek a feladatok, szerintem mi meg fogjuk nyerni. 4 között valaki. A 4 korosztályból egy-egy gyerek lett szuper sportoló idén, azonban ők mind a 16-an elmondhatják, hogy a legjobbak között vannak, ha sportról van szó. Ez a Szuper Sportoló versenyünk, ez egy régi hagyománynak a újragondolása, kicsit kapcsolódva ezzel Kazincbarcika 70 éves születésnapjához, ugyanis a tagiskolába járó sportiskolás gyerekek közül 70 sportiskolás gyereket mértünk fel, és közülük került ki a legjobb 16 tanuló. Őket 4 korcsoportra bontottuk, minden korcsoportban 4 versenyző indul el, és 7 feladatban méretteti meg magát. Ezek mind ügyességi feladatok, és a cél, hogy megtaláljuk a legügyesebb sportiskolás diákunkat. Kazincbarcika születésnapja is figyelmet kapott a feladatokban. A 70-es szám ugyanis szinte minden versenyszámban megjelent. Például 70 színes labdát kellett a zsámolyokhoz eljuttatni nagy gyorsasággal a megmérettetés során.
A Kazinczy Ferenc tagiskola, a kazincbarcikai összevont óvodák és a KVSE birkózó szakosztálya közösen szervezte meg az Ovis Grund gálát június 17-én a Kazinczy tornacsarnokban és a birkózó centrumban. A rendezvény célja a toborzás, az utánpótlás felkészítése, a sportág népszerűsítése volt. A program az utolsó éves óvodásoknak szólt, akik ősszel már iskolába lépnek. A résztvevők megismerkedhettek a birkózás alapvető szabályaival és technikáival, próbára tehették ügyességüket, erőnlétüket is. A birkózás alapozó sportágként fejleszti a fegyelmet, a kitartást és a mentális erőt, így remélhetőleg minél többen választják ezt a mozgásformát. A múlt évi rendezvény pozitív visszajelzéseket hozott, és stabilizálódott a sportklub létszáma, hangzott el a programon. Jönnek ide többen, ami többek között annak a múlt évi rendezvénynek is volt köszönhető, és onnan, akik már a múlt évi rendezvény után már elsősök, azok már több versenyre eljöttek velünk, és nagyon ügyesek, szép eredményeket érnek el. Híreink végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. Tanulást ösztönző támogatás. Honorálja az önkormányzat a jó tanulmányi eredményt. Elismerték elhivatottságukat. Egészségügyi dolgozókat díjaztak. A kerítésfestéstől az adminisztrációs teendőkig. Diákmunka Kazincbarcikán. Kedves nézőink, ez volt a Color TV híradója. Friss hírekkel egy hét múlva ugyanebben az időpontban várjuk Önöket. Tartsanak velünk akkor is. Híreinket megtalálják és újra nézhetik a Color Line-on és YouTube csatornánkon. Észrevételeiket írják meg nekünk. Címünk szerkesztőség@barcikaart.hu. Én híradót készítő munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! Műsorvezetőnket a Csilladiva töltöztette.